film elkészítését támogatta az Erdélyi Túrák magazin, amit megtaláltok az újságárusok polcain, vagy meg is rendelhetitek kedvezménnyel. Filmünket támogatta a Hotel Küküllő, amit csak egy órára találtok Szászfehéregyházától. Egy kirándulásra hívunk benneteket Brassó megyébe, Szászfehéregyházára. Filmünkben láthatjátok a erdélyi viszonyokhoz képest rendezett utcákat, rendezett házakat, szépen karbantartott a világörökség részét képező erődtemplomot. Köszönhető ez mindannak, hogy Károly herceg házat vásárolt, egy alapítványt működtet, és a faluban munkát ad a helybelieknek, akik a turistáknak is köszönhetik azokat a pluszbevételeket, aminek köszönhetően a falujuk kiemelkedik a többi erdélyi település közül. Tartsatok velünk ezen a kiránduláson, és ne feledkezzetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra. Szerintem balra. Balra. Na és még meg is érkeztem az új célra. Hát igen. Egy boci bátya szedi a halmát, nehogy a tehén megegye. Libák. Hát szerintem nem is csoda. Eljött ide. Károly herceg beleszerelmesedett, mert azt a szép nagy Gunnardea képzelném egy fazékba. Kis kopaszt nyakunk, nézz oda, állj meg Dóri, állj csak meg. Aha. Nézzétek azt a tyúkot, az haláli. De jó, de jól, várj, most sikerül. Ah, na, most sikerül. Kopasz a nyaka, kopasz a segge, jól néz ki, mi? No. Nézzétek oda, és a libák, hogy eszik a... Milyen fa ez? Körtét esznek. Ah, lassan menjél, Dóri. Ott van a szép nagy gúnár. Hát, ezek nem táposak, ezek nem olyat, amit a Tesco-ba vesztek. Szászfehéregyházát eredetileg székelyek lakták, majd évszázadokig szászok. Napjainkban már zömében romája ajkú közösség található itt. Legkönnyebben Kőhalomtól közelíthetjük meg Szászfehéregyházát. Na, bent is vagyok a várba, csak bezárnak rögtön, úgyhogy nem tudom teljesen bemutatni nektek, de itt gyertek el. Nagyon szép ez a kis vár. Vár erőtja. Itt pedig a harangtorony. Történelméről érdemes megemlíteni, hogy a 13. században a keletebbre húzódó kézdi székelyek helyére szászok települtek. A székely elődök egykori kápolnájából alakították ki a mai impozáns erődtemplom ősét. Thank you.
Na és ez Dórinak az egyik kedvence, de nekem is. Hú, basszus, de szűk ez a lépcső. Azt a neki. Sötétség után egy kis fény az alagútban. Jövünk fel a toronyba. Gyorsan, mert mindjárt bezárnak. Hú, basszus. De fent vagyok. Hurrá. Na. Hú. De tök szép a panoráma. Fú, Dóri, ide gyere. Nézzétek, a háttérben még ott egy birkanyá is. És így körbe lehet menni a templom tornyában. Hát innen van panoráma. Hú, de szép, nézzétek. Na nézzük a északi oldalról is. Hát reméljük, ezeket a cserepeket nem fogják úgy ledobálni, mint Vajda Hunyadvárán. Na és most a nyugati oldalt is nézzük meg. Csak a fejemet piszkosul be kell húzni. Mit szólsz hozzá, Dóri? De nézed én is, hogy közlekedek? Hogy lehúzom a fejemet? Ja, odaadom egy kicsit. Vegyél fel. Erre leállítom. Hát, nekem így kell közlekedni ilyen, hogy így lehajoljak, mert különben beverném a fejemet. De attól függetlenül gyönyörű innen a panoráma, figyeljetek. Százfehéregyházára nem csak a Károly herceg miatt, hanem magáért, ezért az erőd templomért is megéri eljönni. De hát a szászok azok építettek itt hány száz, nem is tudom hány száz erőd templomot, erődített templomot, várat itt. Most a királyok földjén, a szászok földjén vagyunk, Brassó megyében. És képzeljétek el, ahogy itt vagyunk Százfehéregyházán, ide jön hozzám ez a kisfiú, és megszólal magyarul. Hogy is hívnak téged? Árpika. Árpika? És te itt élsz Százfehéregyházán? Igen. De itt is születtél? Nem, Brassóba születtem. Brassóba születtél, és itt kinél vagy akkor? Mamádnál? Igen. A mamád itt lakik tényleg, és itt melyik házba? 1-3-3. Ja, egy kicsit lejjebb? Igen. És te hol tanultál meg magyarul? Anyukád, apukád magyar? Anyu. Anyukád? Apó német. Apukád német? Akkor mi a családneved? Hinrichs. Hinrichs? Tényleg? Aha, na, mi a... Ich spre nur eine kleine Deutsch. Ich sehr gut. Ich sehr gut. Akkor jó. Akkor neked nagyon jó, figyelj, te beszélsz magyarul, németül, angolul. Románul, angolul is beszélsz. És hány éves vagy? 11. 11? Az szép, nagyon. És most itt tanulsz, vagy vakáción vagy itt? Vagy hétvégére? Homeschooling csinálom. Ja, tehát szünet van. És mondjál, áruld el nekem, figyelj, láttad már Károly herceget itt? Nem, de a mamim és az apám. Ők már látták. Aha. Nagyon sokat. Nagyon sokszor? Igen. Értem. Jó van. És akkor te Brassóba laksz? Nem, Ausztriába. Ausztriába? Értem. Jó van. Na, nagyon szépen köszönöm, Árpika. Szívesen. Szervusz, szép napot kívánok neked. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Mint utólag kiderült, Árpika valóban Brassóba született, de utána nagyon sokáig élt a szüleivel, akik lelkészek, Ausztriában.
Édesapja még mindig Ausztriába dolgozik, így visszaköltözött Szászfehéregyházára édesanyjával, aki falusi turizmusból próbál megélni. Az is kiderült, miután felkerestük Árpika édesanyját a Szászfehéregyházi otthonukban, hogy látott minket élőben bejelentkezni, ahogy érkezünk Szászfehéregyházára, így elküldte Árpikát, hogy menjünk el, nézzük meg, beszélgessünk velük. És megtaláltuk itt Szászfehéregyházán Károly hercegnek a házát. Dóri éppen leskelődik. De itten egy olyan szimpatikus jelenetet látok ott a messzeségben. Nézzétek, ez a úriember tereli a két libát. Ti tereltetek már libát? Hát ez haláli, nagyon jó. Na lessünk be, hogyha be tudunk, de szerintem nagyon nem. Megnézzük, hogy 1700 vagy 958, nem tudom, inkább 700-nak tűnik. Hát bezárva be van. És gondolnátok, hogy egy angol hercegnek a házához egy ilyen ajtó vezet? Szép kékre van festve. Nos, hogyha eljöttök Szászfehéregyházára, így akkor legalább meg fogjátok ismerni Károly hercegnek a házát. Itt van ennél, igen, ott van egy transformátor, és attól egy picikét visszább, vagy fölfele, attól függ, hogy honnan jöttök.